lett rosszul, hanem felment a vérnyomása. Jaj, szegény. Ezt pedig megtöltöm fagyival. Köszi. Mi a jó büdös franc ez? Egy pár női cipő, 20 000. Na. Itt egy másik. Ez mondjuk majdnem 40. Ruhák. Így csodálkoztam, hogy mi a francért nem férek el a cuccaitól a lakásban. Na, látom, sikerült összeadni, hogy mennyit tapsoltál el. Hát mondjuk ehhez képest Oszi csónakja egy gyenge kis vacsora ára. Ez az összes? Vagy van még több tartozásod is? Nem, ennyi az egész. Ja, akkor jó van. Hát akkor nincsen baj. Mások mondjuk egy éven keresztül élnek ennyi pénzből. De nincs gond. Hát megvan, aki megkeresi helyetted, ugye? Hogy a francba képzelted el? Ennyi pénzt titokban eltapsolni. Ez nem a te gondod. Az én tartozásaim, és én is fogom kifizetni őket. A hitelkártyák is az én nevemen vannak, úgyhogy ezzel az egészen nem kell foglalkoznod. Dehogy nem! Nem, mert az az én gondom. Állj meg! Lehet, hogy kiment az eszedből. Én vagyok a férjed, és a te gondod az én gondom is. És egyáltalán nem úgy néz ki, mint hogyha kézben tudnál tartani a dolgokat. Van valami ötleted, hogy mit lehet ezzel kezdeni? Még nincs. Aha, jó. Ide figyelj. Van egy ajánlatom. Segítek neked kimászni az adósságból, oké? Cserébe megígéred, hogy soha többé nem titkolsz el előlem semmit. Oké? Oké. Van még más is, amit tudnom kéne? Igen, értem. Igen, tudom, hogy önök is azzal foglalkoznak, de én pont azért telefonálok, hogyha esetleg a kapacitásukat meghaladó megrendelést kapnak, akkor ránk számíthatnak, mint alvállalkozóra. Értem. Igen, rendben. Köszönöm, hogy végighallgatott. Viszonthallásra. Fióka, neked hoztam. Te még mindig kucsatokat hajtasz fel? Muszáj. Jaj, köszönöm. Ez csodálatosan szép. Olyan, mint te vagy. Gabika, van egy ötletem, azt találtam ki. Most segítek, és kikapcsolom neked a számítógépet. És jó, de előbb... átmegyünk hozzá. Igen, nekem még be kell fejeznem egy pár dolgot. Holnap is. Rendeltem kínait, mindjárt itt lesz. Már csak egy üvegbor hiányzik, és simán romantikázhatunk. Na jó, de a bort én viszem. Jó, rendben, de mit szólnál hozzá, hogy a vacsora után akkor nálam maradnál, mondjuk reggelig? Hát, rá tudsz beszélni. Tényleg? Szuper. És hogyha hozzám költöznél, akkor nem kéne minden este rábeszélni téged, hogy maradj nálam. Vagy már nem akarod? De, csak tudod, nem akarok a Kingával kiszúrni. Egyedül nem tudnál fizetni a számlákat, meg a lakást. Jó, de nem szeretném, ha hónapokig elhúzódna a dolog. Már feladott egy hirdetést, csak még nem igazán voltak érdeklődők. Segíts neki, és akkor gyorsabban megoldódik az ügy. Gondolod? Igen, és akkor, ha te lackód, akkor nem lesz éjszakánként magányos. Jó, Istenem. Szegény kis mackólackóm, úgy sajnállak. De lehet, hogy igazad van. Az lenne a korrekt, hogyha találnék valakit magam helyett. Menjünk be a nappaliba. Úristen, mennyi gőz. Hát ha mindegyiket csak egyszer veszed föl, akkor is hónapokig elég lenne. Azért azt nem mondanám. Belegondoltál te valaha is abba, hogy mi a francnak ennyi cucc? Igen, bele. De nagyon tetszettek, és nem bírtam otthagyni őket. Várjál, de ebből miért vettél rögtön kettőt? Hát tök egyformák. Nem egyformák. Az egyik újatlan, a másik rövidújú. Ja, mekkora szerencsé, hogy nincs belőlük hosszú ujjú, ugye? Na várjál. Ezek viszont tök egyformák, egyforma a színük, egyforma a hosszú. Hát, az árcédula rajta van. Mi, ezeket a nyári hónapokra tartogattad? Mi? Nem. Ide figyelj. Ha egyszer soha nem használod, akkor nem gondoltál rá, hogy tök fölöslegesek?
És ha tök fölöslegesek, akkor nem jutott eszedbe, hogy mi a francnak megvenni az összes többit? De igen, eszembe jutott. De nem tudtam megállni. Igen? Akkor neked valami nagyon komoly problémád lehet. Igen, tudom, hogy ez az egész nem normális. De nem tudok ellene tenni semmit. Muszáj volt megvennem őket, érted? Miért? Hogy jól érezzem magam, azért. Hogy jó, ez kész. Teljesen készen van. Ide figyelj, ha mások jól akarják érezni magukat, akkor elmennek moziba, vagy elmennek bulizni egyet, és jól érzik magukat, és akkor a töredékéből megúsztuk volna. Igen, tudom, hogy felelőtlenség volt. Sajnálom, nem tudom visszacsinálni. Felnőtt, értelmes ember, hogy csinálhat ilyet? Ezért mondtam, hogy vállalhatnék én gyereket, képtelen vagyok az anyaságra. Én vagyok a hibás, érted? Egy ilyen selejtet vettél el. Nem baj. Ilyen jutott. Akkor se cserélném el másikra. Köszönök mindent, nagyon jól éreztem magam. Örülök, hogy megismerkedtünk. Viszlát. Viszlát. Viszontlátásra. Viszontlátásra. Drága Vilmos, remélem hamarosan megint találkozunk. Jó éjszakát! Jó éjszakát! Kikísérlek. Tündéri családod van, és az otthonod egyszerűen lenyűgöző. Köszönöm. Mindened megvan, ami csak kell. Nagyon boldog lehetsz. Hát nem panaszkodom, összejöttek a dolgok. Bocsánat, de ezt fel kell vennem. Persze, nyugodtan. Szia, Mizus? Nem, hogy nem. Azt mondtad, hogy lebeszélted a tulajjal. Remek. Ami azt illeti van, adj nekem pár percet. Rossz hír? Elég kellemetlen. A helyszín, amit tegnap egy forgatáshoz kibéreltünk, használhatatlan. Ajaj, most mi lesz? Az jutott eszembe, hogy te segíthetnél rajtam. Én? Hogyan? Olyan csodálatos ez a ház, olyan gyönyörű és ízléses. Tökéletes lenne. Hát itt nem férnénk el. Haj, dehogy nem, és nem gondoltam ám ingyen. Csak egy pár órára kibéreljük a lakást, és nagyon szép összeget fizetek ám érte. Nem is tudom. Aj, kérlek, Vörös, segíts rajtam. Ha nem húzol ki a pácból, a megrendelő leveszi a fejemet. Na, léci. Te vagy a legjobb csaj a világon. És te lennél a legjobb anya is. Csak rá kéne szánnod magad. Ezt te sem gondolod komolyan. Dehogy nem. Figyelj, az ilyesmi meglátszik. Miből? Abból, ahogy Oszival bánsz, meg Lindával. Te komolyan gyereket akarsz egy ilyen felelőtlen ostoba libától, mint amilyen én vagyok, aki még a saját életét sem tudja kordába tartani, nemhogy a gyereket? Ne figyelj, van olyan, hogy az ember rácsavarodik valamire. Volt, hogy én is hetekig csak ittam, meg buliztam, és akkor egyszer fölébredsz, és rájössz, hogy rossz úton jársz. Hát én rájöttem. Na, hát jó. Akkor nincs itt olyan nagy baj. Ide figyelj. Először is. Abba hagyjuk a költekezést. Ez könnyű lesz, mert ugye nincs is miből. Hol van a táskád? Kint. Oké. Hova mész? Semmi. Vedd ki a tárcát. Miért? Hogy miért? Azért, mert ezekre most egy darabig nem lesz szükséged. Ne, ezt nem csinálhatod. De, igen. Ha ki akarsz mászni a gödörből, akkor ezt meg kell lépned. Már páran jelentkeztek, de csak telefonon beszéltem velük. És miben maradtatok?
hogy hétvégén találkozunk itt a Rózsában. Dumálok velük, és kiválasztom a legjobb fejet. Ó, várjál. Na. Lehet, hogy nem lesz jó. Mi a baj? Közben meg változott a hétvégi beosztásom, és valószínűleg végig dolgozunk, és akkor nem tudok velük beszélgetni. Te is mi lenne, hogyha rám bíznád? Persze a végső döntés a tiéd, de én kiválaszthatnám már azokat, akik így ránézésre is fülugossak. Ez jó ötlet. Végül is nekem elég a tuti befutóval találkoznom. Jó, muszáj visszamennem dolgozni. A részleteket majd megdumáljuk, jó? Oké, szia! És tényleg letartóztattak titeket? Aha, tök izgi volt. A Bözsi mamával együtt betuszkoltak egy rendőrautót. És hová vittek, börtönbe? Nem, a rendőrségre. Kihallgatásra. Nem féltél? Hát egy picit, de tudtam, hogy valaki el fog jönni értem. Én nem csináltam semmit. Lehet, hogy engem is le fognak tartóztatni. Téged? De miért? Mert majdnem megöltem valakit. Mi? De kit? A Tiffany, tudod, akivel együtt járunk franciára. Be kellett vinni a kórházba. De ugye nem fog meghalni. Azt hiszem nem. Mit csináltál velem? Megmérgeztem magyaróval. Szia, Zsófi! Ki tudnál jönni egy kicsit? Persze, egy pillanat. Mi újság? Képzeld, kiborult otthon a Billy. És Zsolt mit szólt hozzá? Igazából nagyon rendes volt. Persze megkaptam a magamét, de utána lehikadt, és még ő vigasztalt engem. Elmondtál neki mindent? Igen, kicsit meg is könnyebbültem. Jó, és most hogyan tovább? Hát először is vissza kell fizetnem a tartozásaimat, úgyhogy úgy döntöttem, eladok minden cuccot, amit még nem használtam. Tudod, amit te is mondtál. Igen. Nem kapok érte annyit, mint amennyiért vettem, de most minden forint számít. Csak nem tudom, hogy kezdjem el, járjam végig az ismerőseimet. Figyelj csak, van egy ötletem. Tudod, vannak ezek a bolhapiacok, ott meg tudsz tőlük szabadulni, és akkor még az ismerőseidnek sem kell magyarázkodnod. Nem hiszem el, hogy igent mondtál. Tudod, mekkora rendetlenséget fognak ezek csinálni? Egy régi barát kért tőlem szívességet, nem mondhattam nemet, annyira el volt keseredve. Te is el leszel, hogyha ezek összetörnek, vagy ellopnak valamit. Majd ott leszek, és mindenre figyelni fogok, jó? Különben is külföldön fogják vetíteni, sose fog kiderülni. Akkor sem lehet más lakásába idegeneket beengedni. Mi most téged rossz hallgatni, ne károg már annyit. Látom már, hogy nem tudlak róla lebeszélni. Hát az Akkor is te fogod elvinni a balhét, nekem semmi közöm hozzá. balhét, miféle balhét? Nem lesz itt semmiféle balhé. Gyere! Szevasz, Marta! Hello. Rég találkoztunk. Az biztos elég rég volt, amikor a börtönudvaron vertük a loftot. Mikor szabadultál? Pár hónappal utánad. Látom, jól mennek a dolgaid. Jól nézel ki. Nem panaszkodom. Hát te hogy vagy? Én is meg vagyok. Na, mi az a tuti ajánlat, ami nem telefontéma? Egyszerű a történet. Egy megbízható emberre van szükségem, aki megőrzi ezt a táskát. Holnapig. Tudod, a helyzet az, hogy én mostanában igyekszem magam távol tartani a bajtól. Ha érted, hogy miről beszélünk. Nyugi, nekem se hiányzik a kaptár, gondolhatod. De ebbe gyakorlatilag nincs kockázat. Mi van a táskában? Jobb, ha nem tudod. Majd adok hozzá egy címet, oda kell leszállítani holnap egy megadott időre. Ezt tudom ajánlani a szívességért cserébe. Ez nem rossz. Benne vagy? Figyelj, most elég jól jön egy kis KP, úgyhogy megbeszéltük a dolgot. És ha van még leszállítani való, akkor csak szóljál.